Etó lehetőségekkel indult a Sziget-Szent Miklós győri vendégjátéka. Az első félidőben főként a hazaiak irányították a játékot. A vendégcsapat ellentétes március és április produkált, hiszen a tavasz első 9 fordulójában előbb 5 győztes mérkőzés vívott, a legutóbbi 4 játéknap viszont mindössze 1 pontot tudtak szerezni Zorán Kuntis tanítványai. Az Etó eközben balszerencsés körülmények között kapott ki a Soprontól, a Kozár Mislentől és a Bajától is, a Csákvár pedig a hosszabbításában egyenlített Győröt. A zöldfehéreknél a védelemben ezúttal Hadé Stanisic is helyet kapott, míg a hetek óta egyre jobb formában lendülő Farkas Balázs játékára ismét számíthatott Sándor István. A korábbi válogatott játékos most is nagyon aktív volt, elsősorban akkor volt veszély a miklósi kapu előtt, amikor a győriek hetese Paco Rolanddal játszott össze. Egy ilyen eset hozta az első játékrész egyetlen gólját is, bár jól láthatóan Paco találatához a vendégkapus bizonytalansága is kellett. A bekapott gól felébresztette a Sziget-Szent Miklóst és egy lendületes támadásra jelezték, az Etó azért nem ment biztosra ellenük. A második félidő Megye Sinál löketével indult, majd a fiatal középpályás esetén alkalmazott előnyszabály hozta a következő helyzetet, ám Farkas itt még hosszan szöktette magát. Nem sokkal később Paco Matetichez továbbított, aki addig-addig lopta a távolságot, míg nem lövő pozícióig jutott, és két cser után 16-ról szépen kilőtte a jobb alsó sarkot. 2-0 után is az Etó támadott többet, és előbb a csereként pályára lépő Serfőző révén veszélyeztetett, majd Farkas Balázs növelte az előnyt. Ahogy szinte az összes, így ez a támadás is itt a bal oldalon futott. Serfőző labdájával Farkas 4 védő gyűrűjében 3-szor is megtartotta a labdát, majd amikor már zicserig jutott, akkor tett pontot a ritkán látható cselsorozat végére. A harmadik győri gól kellett ahhoz, hogy a Sziget-Szentmiklósiak bátrabbak legyenek. Így most már Molnár kapus sem unatkozott. Ez persze kontra lehetőségek sorát nyitotta az Etó előtt, Jeszi labdára azonban nem csak Serfőző, hanem az egyik visszafutó védő is odaért. 75 perc után erősödött a nyomás a győri kapu előtt, ekkor már Molnár Péternek bravúrokat is be kellett mutatnia, hogy megőrizze kapuját kapott gól nélkül. A vendégeknek sietős lett, hiszen mindenképpen meg szeretnék hosszabbítani az NB2-es tagságukat, és továbbra is esélyesek szeretnének maradni arra, hogy mindezt akár csót nélkül tegyék meg. Ahhoz viszont, hogy a csapat az első 5 hely valamelyikén végezzen, mindenképpen pontot vagy pontokat kellene szerezni Győrben. Hogy erre meglegyen az esély, a legtöbbet Urbán tette hozzá, aki előbb a szépítő gólt lőtte, majd pedig Lang lábát használta Mandinernek, így a hajrára 1 gólra olvadt az Etó előny. 3-2 után a levegőben lógott a meccs 6. gólja, mindkét oldalon volt lehetősége a csatároknak, hogy betaláljanak, de a helyzet itt is és ott is kimaradt. A 90. percben aztán ennél az esetnél a játékvezető büntetőt ítélt. Stanisic mellett esett el a 16-oson belül a vendégjátékos, a 11-es pedig Carion Pereira maga biztosan értékesítette. Sőt, a ráadásban még a győztes gólhoz is volt helyzetük a Sziget-Szent Miklósiaknak, de akkor a pekje már nem volt az Etónak, hogy még egy gólt kapjon. A végeredmény egy 3-3, ami azt jelenti, hogy az Etó 2 visszacsúszott a tabellán a 13. helyre.